mi az élet értelme? Valószínűleg ez a kérdés mindannyiunk fejében megfogalmazódott már, miután igényeink túlnőttek a homokvárépítésen vagy a Barbie öltöztetésen. Egy bizonyos korba lépve több kérdés foglalja be elménket, mint ahányra tudnánk a választ, és itt jön az, hogy a lényeget különböző felfedezésekkel, vágyak hajszolásával próbáljuk meg elérni. Vagyon, Isten, család, élmények, önmegvalósítás, vagy a teljes lemondás? Az a helyzet, hogy erre jelenleg egy ember sem tudja az egyöntetű választ. Ám tény is való, hogy az élet útjában van néhány állomás, amely ha a teljes igazsághoz nem is juttat el minket, egy teljesebb élethez mindenképp. De, hogy ez a téma hogyan is kapcsolódik egy könyvbemutatóhoz? Talán végre az emberiség kezébe jutott az élet egyenletének megoldó kulcsa? Hát, nem. Nem is olyan rég volt szerencsém megismerni egy fiatalember munkásságát. Egy olyan fiatalembert, aki elvileg abból él, hogy ő sikeres. De nem ám úgy, mint más földi halandók. Ő attól sikeres, hogy sikeres. Wow! Kárás Zsolt Bence egy főállású Szabó Péter imitátor, akinek cége a Young Millionaire Kft. A legutolsó pénzügyi beszámolója szerint már meghaladta a 3 millió forintos nettó árbevételt is 67 ezer forinttal. Vegeta, mit mond a műszered? Mennyi a nettó árbevétele? Több mint 3 millió! Mi? 3 millió? Nincs is annyi pénz a világon! Young Millionaire Kft. Micsoda kiváló névválasztás, igazán sokat mondó és mindenkihez szóló, de egyúttal a jövőbe tekintő is, hiszen szerencsére a világon csak a fiatalok számítanak, és aki nem akar, az egy ponton túl nem öregszik tovább. De ha még nem kristályosodott ki igazából, hogy akkor mi is a fő tevékenysége Kárász úrnak, akkor most megpróbálom összefoglalni. Ő egy ilyen sikerművész, business artista, coach messiás. Megmondja azt, hogy így magadban. Meg hogy bízzál a sikereidben. Ja, és azt is mondja, engedd el a múltat, és építsd a jövőt. Na, de nem is szeretném itt tovább duzzasztani az előszót, inkább engedjük is ki a ketrecéből ezt az irodalmi bestiát, és elemezzük is a Járd a saját utad, Út a nem elbugizott élethez című könyvet Kárás Zsolt Bence tollából. Mindenek előtt ízlelgessük már meg egy kicsit ezt a borítót és címet. Járd a saját utad, Út egy nem elbaszott élethez. Én érzek némi zavart és paradoxont az erőben, hiszen ha járjam a saját utam, akkor ehhez miért kellene, hogy Kárász úr mutasson nekem utat? Nevermind, lépjünk tovább a háttérhez. Szia uram, tessék vigyázni, mert ha jól látom, egy kicsit be van borulva. Én, mint tudatlan, laikus marketinges, mondjuk inkább egy napfényes, tiszta égboltot választottam volna háttérnek, mint a megvilágosodás szimbóluma, de hát sajnos, mint amatőr műkedvelő, nem igazán szólhatok bele nagy emberek dolgába, ugye? Aztán van itt egy kis bibi is, ugyanis a nagy üzletember hiányzott az üzleti etikett óráról, hiszen a mellények legalsó gombját mindig szabadon hagyjuk, csak úgy, mint állóhelyzetben a két gombos zakónál az alsó gombot, vagy három gombosnál a... senki nem hord már három gombosat. Tartsatok ki, most jön még csak a java. Nos, ami még a kézbefogáskor egyből feltűnhet, hogy a könyv minden bizonnyal a folyóiratokkal és étlapokkal kíván harcba szállni, ugyanis 136 oldalt kínál kb. A5-ös méretben. De ráadásul teszi mindezt úgy, hogy átlagban 20 sor szöveg van egy oldalon. 20 sor szöveg. De van, ahol csak egy... egy kibaszott mondat az egész oldalon. Elképesztő, bazd meg. Én értem, hogy itt nagyon hatásos akart lenni a költő, de fejezetenként átlag 3 oldal van eleve üresen hagyva, ami ilyen tartalomnál enyhén szólva is pofátlanság. Bár én örültem, így kevesebb agysejtem pusztult el a végére. Az ajánló egyből erőteljesen nyit, ugyanis már a legelső mondat harmadik szava hibással van leírva, ha csak a sok, mint szó nem lett tulajdonnév mostanában, de az is megír egy misét, ahogyan ezen a nyúlfaroknyi kis részen is ismétlődik a szöveg. De hé, azt hiszed ez a legrosszabb? Hát, nem!
ugyanis Kárász úr olyannyira nem kis ember, hogy az ajánlóban egész pontosan magának ajánlja a könyvet, még pontosabban a 14 éves kori önmagának, ami, hát nem mondom, hogy bármit tiltaná, de azért kicsi fura jelenség. Ha magunknak írunk valamit, azt általában naplónak szoktuk hívni, és csak kevés olyan létezik, amit tényleg érdemleges kiadni. Jó, a lap alján azért hozzáteszi, hogy ajánlja minden útkereső földi halandónak, de a fontossági sorrendet azért éreztétek, ugye? Ezután jöhet az előszó, amiben mit gondoltok, kiről lesz szó? Hát persze, hogy Kárász volt Benciről, ahol megtudhatjuk, hogy neki évekig tartott felépíteni önmagát, de már kereken 20 éves megvan, amikor e-sorokat papírra vetette, és már idézem, sikeres vállalkozásom van, nemzetközi ügyfélhálózatom, blablabla, és már több ezer embernek segítettem és mutattam utat. Kárász Toldi Bence. Hé, hey, paraszt, melyik út megyen itt Budára? Na, de folytassuk utunkat a siker paradicsomába! Kárász úr az első fejezetben megállapítja, hogy már nem a múltban élsz. Na, ez mondjuk tagadhatatlan, nem tudok bele vitába szállni. Majd jön egy nagyon elmés mondat, olykor-olykor hibázunk és hibákat követünk el. Olykor-olykor hibázunk és hibákat követünk el. Hibázunk és hibákat követünk el. Zsóti! Hát ez ugyanazt jelenti! Én nem tudtam, hogy ez a könyv valami beadónak készült, és ennyire ki kell bekkenni benne a karakterszámot. De ezt az Einsteint is megszégyenítő időelméletet figyeljétek. Múltbéli csalódás, nyilacska, a jelen megbénítása, eredmény. A múlt kihat a jövőre. Ne! Ha az is kiderül, hogy a Kossuth teret Kossuth Lajosról nevezték el, én biztos nem alszok egy hétig. De a Kárász kvantumfizikus Zsolt következő mondata sem semmi. Idézem. Ne feledd, a múlt azért múlt, mert elmúlt. A második fejezet a Cselekedj címet kapta, és itt található ez a nagyon elmés, egymondatos oldal is, miszerint a cselekvés nélküli élet jótékony hatásai, kettős pont és egy üres oldal. Nos, tipikus példája az ilyen önfejlesztő szennykönyveknek, hogy nagy általánosságban beszélnek a jól megfogalmazott dolgok helyett, de mint jogász doktorandusz igazán sok esetet fel tudnék sorolni, hogy bizony néhány cselekvés, ha nem történik meg, akkor a világ egy jobb hely maradt volna. Nyilván ezért hívjuk őket bűn cselekményeknek, hiszen a bűnös dolgokat is cselekedni szokták. Persze, most ez úgy tűnhet, mintha az élőfába is belekötnék, de valójában csak gondoljatok bele, ha ez egy egyértelmű és hasznos állítás, már-már tudományos megállapítás lenne, akkor nem tudnék egy pillanat alatt fogást találni rajta. Tovább. A következő oldalon aztán rögtön van egy mondat, amitől a fejem fogtam. Idézem. Egy élet nem akkor ér sokat, ha feltétlenül tudással van megtöltve, hanem ha cselekvéssel. Így van! Stephen Hawking a világ egyik legelismertebb elméleti fizikusa, bár egészen népszerű figura volt, nyilvánvalóan mégsem nevezhetjük igazán sikeres embernek, hiszen csak gondolkodott és dumált, nem pedig például telefonokat baszott a földhöz. Komolyan mondom, nem értem az embereket. 1 milliárd forint nem sok pénz. Zsóti. 30. oldalnál tartunk. De már kezdem unni. A fejezetben egyébként arról van szó, hogy a most pillanatát mindig ki kell használni, és nem szabad halogatni a dolgokat, hanem bátran a lecsóba kell csapni. Ez nem hülyeség, bár kétlem, hogy egy felnőtt ember erre magától ne jönne rá, ahogy azt is, hogy épp Kárász könyve indítja meg a cselekvésre. De hé, vannak még csodák. Viszont szemet szúrt itt egy másik érdekes mondat is. Mindig is közéjük tartoztam, írja magáról Kárász úr, mármint a sikeres, cselekvőképes emberek közé. Na most ez azért érdekes, mert a könyv elején még arról ír, hogy épp nem volt egy sikeres gondolkodó, hanem másoknak akart megfelelni, és ugye évekig tartott magát erre a szintre felépíteni. Még jó, hogy egy ilyen rövid könyvben is konzekvens tud maradni,
a saját jellemével. Szintén imádtam a könyvben a prózai próbálkozásokat is. Például ebben a fejezetben ír még olyat, hogy öld meg a régi éned, hogy az új megszülethessen, majd szó szerint írja, hogy azaz meghalt a hernyó, és egy gyönyörű, szárnyaló pillangó lett belőle. Felfogod, hogy mit mondtál? Bassz meg, ez kurva mély. Ez kurva mély értelmű. Miből? A halott hernyóból? Jaj, Zsolti. Kevesebb Walking Dead és több BIOS könyv. Attól, hogy a hernyó átalakul, még végig élt, ugyanis ha meghalna, kapaszkodj meg, halott lenne. És ha csak nincs a hernyóknak is megváltójuk, akkor elég nagy valószínűséggel halott is maradna a szárnyalás helyett. Lapozzunk a harmadik fejezetig, ahol konkrétan megismerjük a boldogság receptjét, de ehhez mégis a könyv egyik legundorítóbb, ha nem a legundorítóbb önvallomását olvashatjuk. Az egyik részben az adakozás fontosságáról ír Zsoltunk, amivel különösen is tudok azonosulni. Erről egyáltalán nem érdik beszélni, de röviden tömören én igyekszem rendszeresen támogatni súlyosan beteg, sajnos a legtöbb esetben halálos korral küzdő gyerekek családját egy erre szakosodott alapítványon keresztül. Fontosnak tartom ezt megtenni, ha már egyszer képességemben áll, de beszélni róla pont, hogy nagyon visszásnak tartom, hiszen az ember nem akasztalja fel magát, mert pont azzal fogja igazából megalázni önmagát. Természetesen Kárász úr nem rejti véka alá özvetlenségét, ebből idéznék is egy-két mondatot, na figyeljetek! Nem egyszer volt olyan, hogy az utolsó kis összekapart pénzemből felmentem Budapestre, és egy nap találkoztam 4-5 emberrel, meghívtam őket kávéra, és teljesen ingyen mentoráltam őket. Blablabla, minden egyes alkalom után, mikor adhattam valakinek valamit, gondolok itt egy jó beszélgetésre, ahol az ő problémáiról beszélgettünk, az önbecsülésem mértéke, tehát az, hogy mennyire értékelem saját magam, az egekbe szökött. Szerintem ez az ember a tükör előtt maszturbál. Tehát Kárász Zsolt Bence szerint ő maga egy adomány azzal, hogy ő felsége leül és beszélget veled. Sőt, még egy kávéra is meghív. Ó, milyen nagy lelkű. Mert egyébként a barátságok nem úgy működnek, hogy az emberek beszélgetnek egymással, törődnek a másikkal, és esetleg még meg is hívják egy körre a másikat. Nem! Kárász Zsolt Bence ennél többet ér, és te légy kibaszott hálás érte, hogy egy levegőt szívhattál vele, és a szemébe nézhettél ennek az embernek, mert ő többet ér mindennél. Basz meg! Még ebben a fejezetben van egy rész, amit már inkább nem is idéznék, de a kritika fontosságáról szól. Hogy sokan félnek tőle, de valójában nem kéne, sőt, tanulni is lehet belőle. Ez nagyon vicces, tekintve, hogy a social media felületeiről törli és tiltja az összes nem dicsérő kommentet, a YouTube csatornáján pedig egyenes tiltja is a hozzászólásokat, de még a like-dislike lehetőségét is. Ez az ember önmaga paródiája. Na most elmondok nektek egy nagy titkot, igaz nem az enyém az érdem, hanem természetesen Kárász úré, aki 10 lépésben megmondja nekünk, hogyan juthatunk el a boldogsághoz. Van közte néhány kiemelkedő, de a 9. pont az mindent visz. Idézem. 9. pont. Éld meg a pillanatot. Ez már önmagában is a kedvenc ilyen motivációs mantrám. No shit, Sherlock. A kérdés inkább az, hogy lehet-e nem megélni egy pillanatot. Nyilván igen, ha halott vagy. Amennyiben viszont élsz, úgy, ha jól, ha rosszul, de minden pillanatot megélsz, kénytelen vagy. Na de, hogyan fogalmaz erről Kárász úr? Idézem. Miközben belekezdtem ebbe a részbe, az első gondolatom az volt, hogy éj, bazd meg! Igen, ez ide konkrétan feketén-fehéren le van írva. Kárász Zsolt Bence egyszerre teszi csicskájává a szakképzett pszichológusokat és szofisztikált költőket. Eme elképesztően mély, avantgárd korszakot és dadaista irányzatot idéző, sőt, azt egyenesen megreformáló szavaival. Lenyűgöző.
Most azonban feltennék nektek egy kérdést. Ti milyen hangosan gondolkodtok? Nem érted, hogy mit kellene válaszolnod? Nos, nem vagy vele egyedül. A 103. oldalon, mint minden pozitív gondolkodó, Zsolti barátunk is egy néhány szót a vizualizáció fontosságáról. De nem akárhogy. Ezt hallgassátok is, kérlek, segítsetek, hogy mire gondolt a költő, mert én egyszerűen nem jöttem rá. Idézem. Mindössze csak annyit kell csinálnod, hogy kiválasztasz néhány inspiráló zenét, becsukod a szemed egy csendes helyen, mondjuk ha úgyis zenét nyomodsz közben, akkor miért kell annyira csendesnek lennie, azt nem értem, de most figyeljetek tovább. Ahol senki nem hall téged, és levetíted az elmédben azt a képet, és átéled azokat az érzéseket, amiket akkor, amikor a küldetésedből valóság lesz. Zsolti, ha te hangokat hallasz a fejedben, amik még utasítanak is, akkor lehet nem könyvet kellene írnod, hanem részt kellene venned egy gyógykezelésen. De megnyugtatlak, ezek a hangok csak a te fejedben léteznek, nem fogja senki ellopni őket. Neked mit mond most a hang a fejedben? Nézzünk meg egy újabb tanácsot, ami szó szerint ahhoz vezet minket, hogy ne éljünk egy elbaszott életet. Legalábbis ezt ígéri Zsolt. Na de mit kell ehhez tenni? Idézem. Rá kell lépned a jobb lábaddal a padlógázra, bal lábaddal pedig a jobb lábadra. Ahogy mondani szoktam, irány a csúcs. Na, ezt valahogy így képzelem. Van egy rész, amit nem ismerek felolvasni, de higgyétek el, nem kamuzok. Abban a fejezetben üzleti tanácsokat osztogat, de nem akármilyet, azt mondja, hogy meg kell barátkozni a pénzzel, amit egy barátja példáján közvetít, aki... hogy is mondjam, aki elnevezett egy 20 000-est Richardnak, és minden nap beszél hozzá. Őszintén remélem, hogy csak beszél. I'm sorry, Wilson! Szerintem nagyjából már kezditek kapizsgálni, mi is a bajom. Így ugorjunk is a könyv végére, ami, hát, mi mással végződhetne, mint magával a mesterrel, Kárály Zsolt Bencével. Nem mintha nem az egész könyv arról szólt volna, hogyan próbálja meg az esetlen példáin keresztül fényezni az egóját. De, hogy a leghülyébbek számára is egyértelmű legyen, a végén szó szerint is kinyilatkoztat magáról néhány olyan ténymegállapítást, hogy nem is értem az illusztrációról, mert persze olyan is van, hol van a trón, a palást és a korona. Utolsó idézés következik. Kárász Zsolt Bence, Magyarország egyik legfeltörekvőbb motivációs előadója és üzleti mentora. Ja, aki beszélget a 20 000-essel. Az első könyvét 18 évesen írta, melynek címe Milliómos képlet, sikeres példány lett, az összes nagyobb könyvértékesítési platformon megjelent. Értitek, nem attól sikeres, hogy mondjuk több 10 000 példányban elkelt, vagy többször is újra kellett nyomni, hanem attól, hogy árulják. Módszertanait sikerrel alkalmazzák a világ számos pontján. Az sem lepett volna meg, ha odaírja, hogy még más bolygókon is. Összegezzünk, hogy egy 10-es skálán hány pontot tudnék adni erre a könyvre? Az a helyzet, hogy ez a könyv számomra értékelhetetlen, mert elképesztően káros. 136 oldal, amiből az aktív oldalak kb. Kitesznek 100 oldalt, mindezt 4190 forintért, kb. 2 órányi tartalomért. Ez a könyv tulajdonképpen egy pornóregény, csak ez nem az erőszakot népszerűsíti, mint a Szürke 50, hanem az orált, az ön orált. Megy ez egyedül is. Ebben a sajtfeszti kollekcióban fejezetről fejezetre elolvashatjuk, ahogy a szerző ömleng magáról és példáiról, miközben a könyvben körülbelül egy igazi érdemi üzleti példát olvashatunk, de azt is felszínesen. Felszínesség. Na ez, ami az egész műre 100%-osan igaz. Mondani valója akárcsak, mintha egy tinilány Facebook borítójából lépett volna elő, a nyelvezeti stílus pedig olykor konkrétan még egy leérettségizett diák hatását sem kelti. Kívül, belül üres és semmit mondó ez az alkotás, ne tévesztenek meg a színek és a betűk. Ez a könyv a hangyafoci a tévében, a ruha a szexben, a palackozott csapvíz. Értelmetlen, felesleges és hazug.
Azt ígértem, nem idéznék többet, most megszegném korábbi ígéretemet, és felolvasnék még gyors egy idézetet, ám nem mondom meg, hogy honnan, de bármiben fogadok veletek, hogy ki fogjátok találni. Kitartóan kérjétek és megkapjátok. Kitartóan keressétek és megtaláljátok. Kitartóan kopogtassatok és kinyitják nektek az ajtót. Mert aki kitartóan kéri, megkapja, amit kér. Aki kitartóan keresi, az megtalálja, amit keres. Aki kitartóan kopogtat, annak kinyitják az ajtót. Így van. A Bibliából idéztem a sorokat, és rengeteg hasonlót tudnék még belőle kivonatolni, de célom nem a hittérítés, hanem szeretném szemléltetni, hogy az összes átkozott sikermentor, üzletmágus, eredménymotivátor, Kárásztól Szabón át Brian Tracyig valójában a Biblia által már több ezer éve megfogalmazott mondatokat csűri csavarja a kor igényeinek kiszolgálva. Már nincs benne Isten, már egy 5 éves is megérti, már 100 oldalba is bele lehet sűríteni. De a lényege semmivel sem több vagy újabb. 10 lépés a boldogsághoz. Ó, hát nem is tudom, szintén, hol is hallottam már erről a 10 szabályról korábban? Én nem vagyok coach, mentor vagy tanár. De hagyd mondjak valamit. Valóban fontos a pozitív gondolkodás és az önbizalom. Ezért kell minden tetted után vállalnod a felelősséget, elgondolkozod a kritikán és megélni a fájdalmat. Igen, túl kell esni a gyászon is. Nem lehetsz mindig jókedvű, nem is kell mindig jókedvűnek lenned. Egy igazi szakember nem kéri, hogy belül zokogj, kívül neves. Ha segítségre van szükséged, fordulj a családodhoz, a barátaidhoz, vagy akár menj el egy terápiára. Tudod, mennyit tanul egy pszichológus vagy pszichiáter, mire fogadhat téged? 6-8 évet alsó hangon. 6-8, vagy akár több évig tanulja, gyakorolja ezt a szakmát, hogy felelősség teljesen tudja végezni. Szerinted ezt tényleg kiváltja az éj bazd meg bantrája? Vállalkozni szeretnél, de nem tudod, hogy kell, vagy csinálod, de nincs minden rendben? Tudod, hogy kereshetsz egy évben 12 milliót adómentesen? A könyvelő tudja. Tudod, hogy működik egy remarketing stratégia egy webshopnál? A marketinges tudja. Tudod, hogy kell az ügyfeleid, adatait biztonságosan kezelni? Egy jogász tudja. Tudod, mi a legnagyobb különbség egy csicska és egy komoly szakember között? Az egyiknél kidobod a pénzt, a másiknál befekteted. Nézd csak meg ezt a videót, ahol állítólag egy 1 milliós mentor programot értékesít egy ügyfélnek. Akit? Ki beszél a háta mögött? Igen. Nagyon persze. Fontos, hogy meglegyen a miért, hogy a cél, mert máskülönben nem fogod tudni lezárni. Nagyon rossz kapcsolatban állok, és álltam régen a szüleimmel. Nyilván aha. Ez sokkal jobb. Aha. Illetve, tehát nagyon szegények voltunk. A Wall Street farkasából idézget neki, mint saját szöveg. Tudod, Kata, én egyetlen egy dolgot szoktam kérni az ügyfeleimtől, hogy ne a sikereim alapján ítéljenek meg, hanem a kudarcaim alapján, mert azok alig vannak. Csak egy dolgot mondhatok. Én mindig azt kérem, hogy az ügyfelem engem ne a sikeres üzleteim, hanem a kudarcaim alapján ítéljen meg, mert azok alig vannak. És még egyszer, 1 millió forintot kérne el azért, hogy szépeket mondjon neki. Ugye a képzés az 4 hónap, és a képzésnek a díja pedig 1 millió forint. Minden okes? Az helyzet, hogy nekem nincs ennyi pénzem. Ez nagyon sok. Na, jönnek a gyakori kifogások. Jegyzeteljetek, srácok. De persze, hogy sok, persze, hogy sok. De az neked mennyit ér? Az neked mennyit ér, hogy már évek óta, bocsánat a kifejezésre, tudod, hogy nagyon őszinte vagyok, ott vagy a saját magad mocskába. Azt mondtad, hogy változtatni akarsz. Azt mondtad, hogy neked nagyon eleged van abból, amiket eddig átéltél, és hogy ez mennyire szívás. Itt a lehetőség. A kezedbe adom azt a rendszert, amivel sokkal eredményesebb és sikeres lehet. És ne a múltodon gondolkozz, hanem gondolkozz azon, hogy mennyi mindent érhetsz el. Hogy én nem tudom honnan összeszedni. Kölcsönbe. Hitelbe kergetni. Tehát akkor a részletfizetés egy járható út. Kata, hogyan tudnál megoldani akár, hogy egy összegbe kifizest? Nézd, őszintén csak akkor egy hitelt veszek fel. Igen?
Ennyi. Nem tudom, mennyit adnak, őszintén fogalmam sincs az, hogy működik. Ez a segítségnyújtás? Nem. Ez a pénzkidobás. Soha nem szégyen kérdezni. De nem mindegy, hogy azt egy senkitől, vagy egy elismert embertől teszed. Gondolkodj, járj utána, elemezd ki. Ennyit kérek. Köszönöm a figyelmet. Na, pattanj föl, megyünk horgászni valami nagy halra. Kárász? Akár!